A Kárpát-medencei kortárs magyar festészet egyik vezető alakjának, Fazakas Kosta Tibornak nyílt kiállítása Szentség és profanizmus címmel szerda este a Szoboszlai Galériában. A tárlatot a művész egykori tanítványa S. Jánosi Erzsébet nyitotta meg. Az arctalanságban komplet jellemvonás, habitus, attribútumok sora rejlik. Az arctalanság azonban nem jelent személytelenséget. Már a megnyitó szavai is előre vetítik, mire számíthat a látogató Fazakas Kosta Tibor kiállításán. Rendkívül erős mondanivalót és üzenetet hordoz a most bemutatott 13 munka. A festő képei protest alkotások a mai elidegenedett, kiüresedett és arctalan társadalommal szemben. A művész képein keresztül emel szót az uniformizálódás és az emberi kapcsolatok elértéktelenedése ellen. Egy kicsit kiüresedő világ. Az, hogy az emberi kapcsolatok alakulnak, az én részemről ez egy protest, tehát tiltakozom az ellen, hogy ne olyan legyen a világ, hogy arctalanná váljon. Ugyanakkor az arctalanságban van egy olyan dolog, ami kihoz egy olyan dolgot, hogy ha személyt lebontjuk, akkor tulajdonképpen lehet általánosítani. Az üzenetet és a szimbolikát a felhasznált színek és formák is erősítik. A festményeken erős kontúrok és harsány színek váltják egymást. Minden képre jellemző az ábrázolt emberi alakok arc nélkülisége, erős kontrasztot alkotva a többször megjelenő állatok pontos kidolgozásával. A nem mindennapi képi világ nem csak vizuális mondani valót hordoz, hanem szakrális jelentéstartalommal is bír. Nekem ezek kedves színek. A sötétebb színeket ugye használja az ember a háttérbe, az mindig felerősíti az, ami elől történik. Ugyanakkor ennek egy szellemi tartalma, és vissza lehet nyúlni a 12.-13. század festészetére, ahol ugye Isten szelleme jelenik meg akkor, amikor vagy aranyhátteret használunk, vagy sötét hátteret használtak. A szolnoki közönség most először láthatja szervezett formában Fazakas Kosta munkáit a megyeszékhelyen. Megtetszettek az arc nélküli emberek, megtetszett az a konceptuális, mondhatnám szürreális világ, amelyet ő a képein keresztül bemutat, és elhatároztam, hogy ha ő is úgy gondolja, akkor szívesen látom Szolnokon. Hál' Istennek azonnal igen mondott, sőt örömmel jött Szolnokra, mert pontosan tudja és értékeli a szolnoki művészeti hagyományokat, és ő abban a helyzetben van, Erdélyből 20-valány évvel ezelőtt Magyarországra települt művészként, hogy még sosem mutatkozhatott be szolnoki közönségnek. A festőművész a szolnoki kiállításon kívül az idei évben még több nagyobb tárlattal készül, többek között márciusban Marosvásárhelyen, májusban Veresegyházán és decemberben Csíkszeredán látható képei.